Nagyon szeretek itt dolgozni. Imádom a kollégáimat. Habár már így 150 felé közelítünk létszámban mindenkivel együtt, mégis azt érzem, hogy nagyon barátságos a légkör. Jól érzem magam, jó a légkör, szeretek itt lenni. Hát valamikor elromlik a kávéfőzőgép, valamikor kicsit nagy a nyomás, valamikor túl sokat kell teljesíteni, de szerettem a légkört és a társaság nagy részét. Nekem ez nagyon jó érzés, hogy itt úgy érzem, hogy annak ellenére, hogy most érkeztem, így a csapattagja vagyok. Nőként nekem az is nagyon fontos, hogy bele tudtunk vágni a család alapításba is, és van 2 gyerek. Amiben más az Ad Novum, mint például az előző cégem, az az, hogy egyrészt a méreténél, másrészt a kultúrájánál fogva sokkal barátibb, családiasabb, őszintébb, nyitottabb. Szerintem mindenki a csapatban egy közös cél érdekében így mindent megtesz, és segítjük egymást. Olyan embereket vettek fel, akik minőségű munkát tudnak szolgáltatni. Hát igazából mi is erre törekszünk. És még mindig itt vagyunk, úgyhogy szerintem ez sikerül. A szó, amit tulajdonképpen keresek, az a felelősségvállalás azért, amit mint munkát kiadnak a kezükből. Azt gondolom, hogy ez egyrészt a menedzsmentből fakad, másrészt maga a kiválasztási folyamatunk, amin átesnek az emberek, mert nagyon figyelünk arra, hogy nem csak szakmailag, hanem emberileg is megfelelően illeszkedő kollégákat választunk. I trust my colleagues, absolutely. Úgy gondolom, hogy van egy úgymond projekt, csapatszellem is mindig az adott rövidebb kötelék, ami tart, és van egy szobaszellem. A szabad szellem nem annyira, mert a szabad szellem az, hogy árulkodunk. Mindig sikerült megtalálni ezt a közös csapatszellemet. Nincsen olyan, hogy egy valaki elkövet egy hibát, és akkor ő a bűnös érte és minden, hanem mindig kiállunk egymásért. Tehát nem csak azt nézzük, hogy nekünk mi jó, hanem azt tényleg figyelembe vesszük, hogy a csapatnak mi jó, és ez szerint cselekszünk. One thing that was really great for me during the year was the summer event when we went with the whole company to Bikal. Hát ez a karácsonyi esemény, amin most is itt vagyunk, ez az egyik legjelentősebb. De a nyári esemény is nagyon jól szokott sikerülni, és elég sok sztorinak szokott a táptalaja lenni. Minden héten el is járunk Ad Novumos sörözésre, egy Ad Novum Beer event keretében. Kis kalácsony, nagy kalácsony. For the company, I wish that we can grow more, that we find more of such a great colleagues that we have, that we grow more, but at the same time, we grow stronger together also. Minél kevesebb baggal jöjjön neki a rilizek. Határozottan a növekedés, az mindenképp azt gondolom, hogy emberi és HR szempontból is nagyon fontos lenne még tovább növekednünk. Minden embert úgy vonunk be, és úgy is veszünk fel a céghez, hogy beleéljen ebbe a képbe, és ez szerintem egy nagyon-nagyon jó dolog. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy lehet ebből úgy egy több száz fős céget létrehozni, hogy ez megmaradjon, és remélem, hogy lehet. My message to my colleagues is really that it's great working with all of you, and thank you, and I'm looking forward to many more such great experiences together.